Sziasztok srácok! Itt vagyunk egy Minecraft videóban, ami az a legelső videóm. Szóval, és ebbe lifehackeket fogunk letesztelni. Első lifehackhez, hát elvileg az azt mondja a lifehack, hogy elvileg egy nagyon nagy robbantást tudunk okozni TNT-vel. Hát, nem vagyok benne biztos, hogy ez fog működni, sőt, kétlem. De azért csináljuk meg, nézzük mi kell hozzá. Piszton. Hol a piszton? Itt a piszton. Sima piszton kell hozzá. De miért nem indul el? Ki kell ide 3 ilyen. Úgy. Oké, most el tud indulni. Oké, akkor úgy kell, hogy ide. Aztán ide. Aztán ide. Innen ide. Nem. Ide. Ide. Hova kell lesz? Ide. És csak ide kell. Ide. What? Nem. Így kell. Így. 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 És ide egy kintebb kell rakni. Többel. Ahogy így. Kell, aztán mellé kell rakni megfigyelőket. Így, nem. De várj, ez mégiscsak közelebb kell ennek lenni. Várjál már, hát ez... Na akkor úgy kell ezeket lerakni, hogy... Úgy kell nézni a pisztolyoknak. Igen. Amúgy jól ment. Hogy érzed? De én úgy tudom, hogy amúgy azt mondták, hogy csak az 5-ös írják be, de Csak az szerintem 5-ös, amúgy jó tudom. lett. Szerintem jó lett. Hát ha jó lenne. Igen. Na akkor ezeket úgy kell lerakni, hogy ide, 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 így. Aztán mögé kellettek ezek a blokkok. Teljesen rosszul raktam le. Így, és aztán így jönnek a megfigyelők. Tudom, nem vagyok túl jó redstone-os. Nem arról vagyok híres. Oké, most ezeket összekötjük. Akkor miket kell? Akkor úgy kell, hogy ez így. Ezt meg kell csinálni így az összesnél. Kitalálom. Nem fog sikerülni. És elvileg amúgy ennyi. Itt bele kell rakni TNT-t. Ja, hát ez így megy. Ez így megy, csak nem ez a lifehack, hanem az, hogy hol egy... Ez. Közben valahogy be kell gyújtani. Így. Így még gyorsabban megy, igen. Kamu. Hát ez az egész egy nagy kamu. Következő. Ez úgy csak menő. Úgy kell csinálni, hogy... Akkor úgy kell, hogy... Úgy kell ütnöm így blokkokat. Ezeket kicserélem erre. Nem tudom, miért kell kicserélni. Aztán vizes vödör. Ide. Így. Akkor 3 blokkra. 3 blokkot kihagyással mindig rakunk egy ilyet. Így. Szerintem ez így jó lesz. Aztán
Aztán oda kell rakni lávát. Hol is van? Itt a láva. Itt. Akkor itt van? Itt van. Iskít. De nem, ez már most így összemegy. Ez... Ugyanis elvileg ezeket így fel kell is így tölteni. Ezeket. Itt között el kell vonni. Az amúgy menő, csak a videóban úgy volt, hogy lehet, hogy kicsit, de a videóban úgy nem úgy volt. És mi van akkor, hogyha ezeket úgy kiütöm? Nem, így már egyből, hát ez egy nagy kamu. Ez egy nagyon nagy kamu, ez is kamu. Pedig amúgy bele az volt beléve egy insane bug, szóval ez nem tudom. Következő, hát ez egy build hack, hát mindegy. Wi-Fi light, nézzük. Nézzük milyen build hack. Amúgy, hát remélem, hogy azért az elsőnk, amúgy ez menő. Nézzük. Na, első dolog, először is. Egy timeset day. Második dolog. Ez. Harmadik dolog. Kő. Mélypala. Milyen mélypala. Aztán fenyőfa. 1, 2, 3 kell. Nem. Tetejére ilyen kell. Így. Aztán kell egy light. Hanem úgy wifi light, mert oda mész hozzá és akkor felvillam. Hol van a lámpa? Így is jó nekem. Aztán a tetejére kell egy skalk szenzor. Skalk érzékelő, nem skalk szenzor. Aztán kell rá mélypala. Nem tudom ki hívja úgy, hogy mélypala. Mélypala lépcső. Csak mert én úgy deepslate-nek szoktam, csak hogyha valaki nem tudná, akkor az mélypala. És amúgy eddig működik, eddig amúgy tök jól működik. És akkor aljára kell még ilyen vascsapóajtó. Ide, de az meg. Nekem ez lehajlik, mindegy. És a tetejére egy deepslate. Ilyen kell a tetejére. És akkor elvileg, szerintem ezt én leveszem, mert nekem ez így lehajtódik. Ez nem kell. Így. Jó, akkor rakok rá ilyet. Nézzem. Ja, hogy ez nem is ilyen. Eltévesztettem. Nekem ilyen kell. És nem az, amit az előbb használtam. Látjátok, ez világosabb. Ez világosabb. Na, ez az. Akkor ez így végig kell így. Végig rakom. Akkor hát ez így nekem így nem tetszik annyira, de hát jó, ezeket kiütöm inkább. Maradjon így. Ó, ez így amúgy nem rossz, és akkor így megy végig. Ha ebből amúgy építesz többet, akkor ez így amúgy lehet, hogy jobban is néznek ki. Most gyors megcsinálom. Csinálok még egyet belőle. Ez amúgy viszonylag egyszerű. Sőt, amúgy ez nagyon egyszerű, csak hát így survival-ba ez annyira így. És akkor ez így
lehetne többet így egymás mellé, és akkor ez így egy út. Ez amúgy nekem tetszik. Oké, ez nekem amúgy tetszik. Szerintem is, csak majd bevágom ezt a videót, ha be tudom, nem tudom még, hogy kell. Majd szerintem is amúgy. Az a lényeg, hogy elő kell venni egy barkácsasztalt, crafting table-t, így előveszed. Kitöltöm. Igen, aztán színblokk és puskapor. Biztos igaz, ez fix. Ez amúgy egy olyan fix, hogy itt a gyémánt, látod? Itt a gyémánt, ez mi a franca úgy? Kinek jutott ez eszébe? Hogy biztos amúgy ott a gyémánt amúgy. Biztos van olyan, hogy amúgy ott a gyémánt. Jó, Gabitól most nem nézzük, mert tudjuk. Na, még egy lifehack, vagy build hack. Hát most ez ilyen build hackes. Eddig még csak azok működtek. Üst. Hogy hívják, ez mindegy. Üst. Vascsapóajtó. Van. Itt. És kar, amivel lehúzzuk majd a vascsapóajtót. Eddig ez így néz ki. Nem így kéne ezt elhajtani, bazd meg. Hova raktad le úgy? Ez bátya? Amúgy úgy. Üsbre lehet lerakni? De hogy lehet? Miért lehetne? Akkor még barkácsasztalra rakok egy kart, és akkor így. Na, így működik. Akkor nem barkácsasztalra rakok. Mondjuk legyen egy sima kő. Megadtak ők hosszak jelenlőbe lépés, de jó nekem. Akkor végigfedem. Akkor ez így. Ez így. Így. Jó, nem így volt, de... Akkor hogy van ez? Mi annak a neve? Tudjátok, ez a kis szar. Itt van. Eszközkeret, én még nem képkeretet írtam. Eszközkeret, aztán... Rács. Sima vasrács. Így sima. Aztán ide. Ide. Inkább ide rakom. Így. És akkor is kiütöm. Tálcák a húsoknak. Igen. Ide. Ezt úgy lehetne ide is. Így, nem zavar bele senki éve. Senki dolgába. És akkor ide még egy. Oké. Akkor ide alá
Ja. Akkor craftolunk amúgy. Szalmabála. Most jutott eszembe a neve. Ide rakunk egy ilyet. Aztán tábortűz. Normális persze. És akkor így. Jó, inkább azt kiütöm, már inkább nem kell. Így, akkor ez így gőzölag. Így aztán hús. Akkor bele mondjuk egy ilyet, és mondjuk egy... legyen mindkettő az ilyen. És akkor ez amúgy kész. Ez amúgy egy tök kis aranyos bűhack. Ez így nem rossz. Erre azt tudom, mondjam, nem rossz. Ez egy olyan bűhack, ami nem rossz. Not bad. Ez nekem tetszik. Szerintem ez a videó ennyi lenne, mert hát már így is egy 15 percet csinálom. Nem akarok egyébként első ilyen hosszú videónak ennyi hosszú videót, úgyhogy ez a videó ennyi lett volna. Én köszönöm, hogy megnéztétek. Én Zéka Mester voltam. Sziasztok! És iratkozzatok fel Boberre és Tia Monsterre.